Hello srácok, én ebben a mai videóban a Cookie Run Kingdom-mel fogunk játszani. Ez az első videó a csatornámon. Lehet egy picit fura lesz, de remélem tetszeni fog. Ha tetszett, a végén dobjál egy lájkot. Meg ha nagyon tetszett, akkor nyugodtan iratkozz fel. Nem zaklatlak. Nem úgy, mint mások. Nem foglak zaklatni. Most nem akarok ilyen, jaj, de különleges vagy, de annyira nincs kedvem zaklatni embereket, hogy iratkozzanak fel. Csak akkor, ha tetszett a videó. Várjunk egy picit, mert meg elfelejtettem mondani, ebben a videóban 160-at fogunk pullolni a normális gacsából, meg a special gacsából. Mármint a featured gacsából. Remélem fog tetszeni. Ezt már másodjára mondom el. Nem tudom miért. De én így vagyok. Tehetek róla. Na. Ó, menjél már, chili pepper kurva. Jó van akkor. Menjél már. Na. Kezdhetünk is bele. Ezt leszarom, ezt is. Csak különleges érdekel. Jaj, bocsánat, még nem gyűjtöttem be a 100-at. Elnézést. És akkor... Jó, megvan. Kész. És akkor... Mi? Várjál, ez csak 140? Rosszul számoltam ki? Jaj, bocsánat, srácok, akkor de szar lesz a videó. Ja, mert ott a gemem. Ja, de hülye. De fogyatékos vagyok. Akkor akkor még egy 160 lesz, bocsánat. Na. Akkor kezdhetjünk bele. Strawberry cookie. Hát, ez vagy olyan ezt hagyjuk is. Nem érdekel. Nem semmi. Még egyszer, hagyjál már. Majd próbálom picit lassabb tempóban menni, de engem annyira nem érdekel, amiben nincsen luck. Szóval hát most erről nem tehetek semmit. Na nem baj. Nem tudom. Olyan még lesz több rár? Szerintem nem. Ninja cookie, jó van. Mi ez? Dupla ninja. Anya, picsi. Még egy strawberryt is tegyél rá, azt hiányzott csak. Hagyjál már! Másodjára, harmadjára, bocsánat. Még egy wizard. Jó, nem baj. Végén úgyis lakosak leszünk, figyeljétek meg. Vagy nem? Jó, princesz, nem érdekel senkit. Jaj. Night cookie még nem volt meg. Akkor ne legyen. Jó. Jó. Bravo Soulstone. Adja még egy wizardot. A szarom. Jó, ez egy elég uncsi volt. Ez most komoly? Harmadjára wizard. Ez már komolyan szivat. Úgy látszik, a free-to-play vagyok, akkor szerencsétlen vagyok. Mindegy. Úgy látszik, free-to-play-eknek nem lehet szerencséje. Mint ha a régiakban nem fizettem volna, mit tudom én, hány ezret rá. És hogy nézhet ki vajon? Beat cookie az a izé alatt, sapka alatt.
izéket átskippen. Ez is csak pazarolja az idemet. Parfait. Az nice. Devil. Az nem rossz, de közben rossz is nagyon. Avokádó. Jó. Bocsánat. Onion. Chili pepper. Carrot. Mussel. Na. Eddig 50-ből egy nagy lószart nem szereztem. Jó, adjunk egy próbát Black Sapphire-nek, meg barátainak. Ez egy semmilyen pak, jó van. Láttátok azt? Mystic Flower? Mintha nem lenne meg. Ez egy nagyon szerencsétlen videó. Semmi az égvilágon. Egyszerűen semmi. Hopp, elszóltam magam. Awakened, Dark Cacao. Awakened Dark Cacao. Jézus Krisztus. Jaj. Jó. Hello. Ezt nem gondoltam volna ezt a lakkot. Who dare challenge me? Én fa. Olyan. Menjünk tovább ezzel a pullal. Az azért fasza. Na most onnan pulloltam a Pure Vanillából, de onnan nem szereztem volna egy darab szort sem, mert onnan a izéken kívül, azokon a featured epikeken, meg ancientökön kívül semmi ott nem lehet szerezni, még egy beastet se. Szóval abba egy jó lószart nem lehet szerezni, szóval szerintem... Azt a kurva... Az komoly. Várjatok, nézzük is csak meg. Jó, nem érdekel. Hagyjatok már! Na, nézzük csak. Muti, hol van? Még semmi nincs vele. Na. Jó. Avakeningeljük ezt a csávót csak. Az azért komoly. El kell mondanom, elég komoly. Halló? Ez komoly. Menj már, büdös shop. Na, azért ez elég komoly, el kell mondanom. Folytatjuk. Simogacsával. Végre lak! Na, mondtam én, ne fog jönni a lak. Na, azaz szerelemmel kavarda tölteményt, hogy mi a faszom az. Jó van, egy Rainbow Cutter. Az szép. De vajon milyen rarity lesz? Jó van, ez csak egy sima rare, ez senkit nem érdekel az égvilágon. Esetleg aki szereti nagyon Devil Cookit vagy Custardot. Na, itt van a Epic or Better. Mások is van Epic. Ez ki a fa? Ez Sea Urchin. Valószínűleg. Mert... nem tudom. Ez Street Urchin. Én ezeket bocsi, ma kiskippeltem, mert leszarom. Na. Még egy Epic or Better. De lehet 2, lehet 3, lehet 4. Nem tiltakozok, szóval csak várjuk meg. Csak egy. Elszóltam, rohadjak meg. Jó van. Nem baj. Egy is jó. Jobb, mint a semmi. Azt szokták mondani. Főleg én. De én fontos lennék. Na. Jaj, pancake. Jó. Nem figyeltem.
Ja, itt jön a Fincher pick, itt jön a Fincher pick better. Clark ki? A Claire ki. Valószínűleg az a neve, de valami Claire. Eclair, igen, Eclair. Nem a Claire, Eclair. Ma 10 perc megy a videó. Szép volt az a Super Epic Soulstone. Nem szerintem ennyi. 2 Angel! Az komoly, de nem. Azért semmilyen lett. Felszóltam. Na, mindig el kell szólni magamat, mert eddig mindig elszóltam magamat. No. Nice. Very nice. Ezek ki ez? Crème brûlée. Nice. Azon kívül semmilyen pak volt, szóval. Jó. Itt már nem hiszem, hogy lesz lakkom. De kíváncsi vagyok, hogy lesz-e, vagy nem. Szerintem nem lesz. Ó, Capsaicen. Az jó volt. Hát ebben nem volt semmi. Mama, kevés van. Nem baj, megoldjuk. Ebbe se volt egy jó darab szar se. Addig kurva jól állunk. Na, mondtam. Csak kristályjal veszünk. Semmi. Ezeket már gyorsan átskippelem. Semmi. Ha az utolsó is izé lesz. Izé. Snow cookie. Mint egy snow cookie. A cookie az más jelent. Cookie az angolul keks. Ha nem tudtátok volna. Ha nem, akkor szerintem menjetek el izé angol órára. No, szerintem körülbelül ennyi volt. Még egy párat skippelve, kis ez Squid Ink. Nem, semmi. És még van 3 pullunk. Ki kell használni, mondom. De szerencsé. Mi? Azt csak 3-at pulloltunk. Blackberry. Nem volt még meg Blackberry. Hát, tudok gyűjteni pár gyémántot. Egy lega. Nice. Egy legát is kapunk, bro. No, very nice. Ki legyen chat? Mint ha lenne chatem. Én izét választom, Moonlightot. A Moonlight ez elég jó. Nem rossz, de nem szar. Vagy mi nem rossz, de nem... De amúgy kurva. Multi-strike. Nice. Jó, akkor mehetünk level up, Jörki. Jó, még tudunk egy izét. Akkor 170, bro. Akkor majd változtatom a címét a videónak.
Na. Ez ki a szar? Élt. Arany Osmanthus, esetleg. Ma az ilyen Lunár újéves. Azt Osmanthus, az a piros Osmanthus, az is Lunár újéves. Tudtam. Bro, 2 epic. Ski Rockstar? Köki? Nem, az Black, fekete limonádé. Na, hát szerintem ez egy jó videó volt. Hát én szerintem elköszönök már a srácok. És hamari jó étet kívánok nektek, meg egy további szép napot. Szia, császtok!